Ismét fajta bemutatót tartott a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Tolna megyei szervezete és a Déli Agrárszakképzési Centrum Csapó Dániel Mezőgazdasági Technikum, Szakképzőiskola és Kollégium, ám ezúttal már nem a rozs és búzafélék, hanem a kukorica és a napraforgó volt terítéken. Egy nagyon nehéz gazdálkodási év van mögöttünk. Jégkár, viharkár, aszálykár, minden előfordult az idei évben, úgyhogy ilyenkor még inkább felértékelődik az információnak a fontossága. A fajta bemutatók azért nagyon fontosak, és azért nagyon lényegesek a gazdálkodás szempontjából, mert ilyenkor lehet összehasonlítani egymás mellett tulajdonképpen ugyanolyan termesztési körülmények között, ugyanolyan talajviszonyok, ugyanolyan klimatikus viszonyok között a különböző fajtákat, és így el tudják dönteni a gazdálkodók, hogy az ő gazdaságukba melyik az a fajta, ami a következő gazdálkodási években jól teljesíthet. Fontos tevékenységének tartom az iskolának, hogy nem csak a szakképzésben vesz részt, nem csak a felnőtt képzésben vesz részt, hanem milyen módon támogatja tulajdonképpen a gazdákat is az információszolgáltatás, információval való ellátás kapcsán, és hát így a kamarának is rendkívül jó partnere az iskola, mert ezt a rendezvényt is közösen tudtuk megszervezni, és azt gondolom, hogy sok hasznos információ hangzott el, úgy az előadásokon, klimatikus viszonyokkal, csapadékkal kapcsolatosan Kővári László tartott előadást, és Füzi István tartott előadást az ipari növények betegségeivel kapcsolatosan. Úgyhogy ez is nagyon-nagyon sok hasznos, és azt gondolom, hogy gyakorlatban használható információt tartalmazott. A mezőgazdaság nagyban függ az időjárástól, így a szájosabb években kellő gondoskodás nélkül csökkenhet a termésátlag. Emellett a kártevők és a betegség elleni növényvédelem is rendkívül fontos szerepet játszik a védekezésben. Én az olajipari növényeknek a kortani problémáiról beszéltem, és elsősorban azt emeltem ki, hogy ezek a problémák, ugye a napraforgó és a repcéről, hogy ezek a problémák az utóbbi években változnak, úgy, hogy az időjárásunk is változik, így a problémák is változnak, aminek nem csak az időjárás az oka, hanem benne van nyilván a fajtáknak, a hibrideknek a egyre jobb, ellenállóbb hibrideknek a kinemesítése is, de tény az, hogy ma már mások a kortani problémák a napraforgóban, mint mondjuk 15-20 évvel ezelőtt, amikor kísérleteket végzünk, akkor más kortani problémákkal találkozunk, mint annak idején. Az egy bizonyos mértékben szerencse, hogy nőttek a jelentősen a termés átlagok ebbe az időszakban, és csökkent a kortani problémáknak is a termésre való kihatása. Tehát nincsenek olyan súlyos terméskárok, mint annak idején. Nem mondom azt, hogy fölösleges védekezni, csak a realitásokat a termelők vegyék figyelembe, hogy itt nem tonnákért küzdünk a napraforgóba egy gombölőszeres védekezéssel, hanem jó esetben egy-két mázsáért. Tehát ez az, amit el lehet érni. A repcénél pedig igazából egy betegségre emeltem, vagy tettem a hangsúlyt, ez a bizonyos fómás szárrák, ami viszont elég jelentős termésveszteséget okoz. Itt még nem annyira kiforrott a védekezésnek a technikája, technológiája sem, mert ugye viszonylag újabb növény, és nem régen termesztik ilyen nagy területeken, bár most a termés területe, a vetésterület az csökkenni fog. De mindenképpen ez az a betegség, ami védekezést igényel tőlünk, és odafigyelést igényel, és fontos hangsúlyozni, hogy a védekezésre a repcében a virágzáskor van szükség. A fajta bemutatók jelentősége az, hogy ilyen alkalmakkor a gazdák és a termelők testközelből találkozhatnak a növényekkel. Az idei évben másodszor tudunk már fajta bemutatót megrendezni, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Tolna megyei igazgatóságával karöltve. Mai napon a kukorica és a napraforgó bemutatót tartjuk 8 fajta tulajdonosnak, 66 kukorica fajtáját és 45 napraforgó fajtája kerül bemutatásra. Ezeken a parcellákon nagyon jól látszik, hogy ez a terület egy úgynevezett mikroklímában fekszik, és nagyon szépek a parcelláink. 8 órától várjuk a vendégeket,
az iskola ebédlőjében. Két nagyon hasznos előadást, nagyon sok információval teletűzdelt előadást hallgathattak meg a vendégeink. Az oktatás szempontjából az iskolának azért van jelentősége, mert itt a gyerekeink szakmunkát végezhetnek. A parcellákon található növények nem csak a gazdák, hanem a tanulók számára is nagy jelentőséggel bírnak, hiszen ők is minden munkálatban részt tudnak venni. A diákoknak, a gyerekeknek mindenféleképpen oktatási célokat is szolgál, hiszen rengeteget dolgoznak benne ők is, a vetéssel elkezdve, idegeneléssel és más egyéb, aztán majd a betakarításkori segédlettel is természetesen, úgyhogy őnekik is itt szántóföldi gyakorlati helyszínt is tudunk ezzel biztosítani, úgyhogy az egésznek így egy értelmes nagy kerete van, illetőleg a fajta tulajdonosoknak, nemesítő cégeknek szintén fontos, ugyanis az ország sok-sok pici területén végeznek ilyen bemutatójelegeket, amik mind egy-egy információ nekik is, adott termőhelyről, adott klímaviszonyokról, különösen az idei vagy megelőző évek extremitását is beleértve, illetőleg hát az ebből kijövő terméshozamok nagysága is ugye nagyban segíti az a növénynemesítői munkájukat, illetőleg hát a piaci részesedésüket, amit hát ugye jellemzően a bemutatókon megjelenő gazdák szép számú köre nyilván megfelelő mértékben abszolvál, és választja valamelyik számára szimpatikus növényt, illetőleg annak a fenntartóját. Fenotípusos oldalról, ha megnézzük, tehát az itt látható összes növényt, elég biztató a kép, tehát érési időben nem vagyunk még nagyon előre, tehát itt a betakarításig még fognak eltelleni napok, hetek. Terméshozamot óvatosan szoktuk becsülni, mert 12 soronként azért mindig egy-egy eltérő fajta van, és ugye eltérő termésátlag paraméterekkel is rendelkezik. Fajta tulajdonosokkal együtt egyeztetve, és így nézve dolgot, tehát azért az átlagosnál jobb termésmennyiséget várunk. A szárazságtűrés és a stresszmentesség a legfontosabb a takarmánynövények számára. Emellett a termőhelyi adottságok megléte és a jó vízgazdálkodás is segíthet a termésátlag növelésében.